Sziasztok, pajtik! Sziasztok, gazdik! Hát szépen indul a reggel. Végül is a fiúk külön mennek sétálni. Bence már el is indul. Lili pedig a csontokat őrzi. Ő a mamával megy sétálni. Mi viszont felvesszük az utcai ruhánkat, és irány. Gyerünk, menjünk, gazda! Menjünk a Görögdombra! Útközben nagy szimatolás folyik. Minden bokrot, minden kupac falevele tüzetesen át kell vizsgálni. Mi történt az éjjel? Történt egyáltalán valami? És kiérve a Görögdombra, az ajtó előtt megáll a falka, és megyünk. Üdvözöljük a haverokat, s égtelen játékba kezdünk. Ugye Artur és Rózi régi barátok. Tehát megy a futkározás, megy a kergetőzés. Topsi segít Bencének, mert Bence az ő barátja. Kicsit eltávolodnak ugyan egymástól néha, de mindig megtalálják egymást, és mindig kergetőzhetnek. Ez egy kiváló, gyönyörű, hűvös nap. Ez a mai nap isteni. És igen, az utóbbi érkezők csatlakoznak. Egyre többen vagyunk, egyre többen kergetjük egymást. Egyre nagyobb a buli. És hát a jutalomfalat, erről se feledkezzünk meg. Stella gazdi hozott nekünk. Jócskán, mondhatni. Mindenkinek jut belőle. Persze, akik kergetőznek, kimaradnak a buliból. És hát lassan, de biztosan fárad a falka. Egyres másra fekszenek le a kutyák pihenni. Bencéről már nem is beszélek. Ő már régóta csak pihen. Mi még egy kicsit Arturral el vagyunk, egy kicsit kergetőzünk, egy kicsit dominálunk, hogy úgy mondjuk. De hát tudjátok, tegnap szakadó eső volt, nem mentünk. Ma bepótoljuk az egész hetet. És hát elérkezett az idő. Lassan indulunk haza. Felöltjük az utcai cuccainkat, s elindulunk. Kóborlunk ismét. Keresztül kasul a téren, a frissen hullott faleveleken. Egy darabig a barátunkkal, Néróval együtt megyünk, aztán mi elköszönünk tőle, és egyedül folytatjuk az utunkat hazafelé. Hazaérve pedig csalódottan vesszük tudomásul, Lili még sétál, azért mi bemegyünk. Kicsit körbejárunk, megnézzük a kertet, s várjuk,
majd csak megjön már a kisasszony. És igen, megérkezett, itt van. Ő is itt van velünk. Végre együtt a falka. Végre újból együtt játszhatunk. A nap is kisütött. Boldog nap, szép nap. Mindenki lepihen, kipihenjük a séta fáradalmait. Ennyi.